Melyik autóba jöttél? Jetta, vagy a Buggy? Melyikkel jöttél? Merci! Veled jött! Azt a világ! Tegnap miért nem jöttél? Hallod, olyan jó csajok voltak. Indultál, csak nem jöttél, persze, kamu. Tibike, Tibi! Kocsi kérdezi, milyen csajok voltak tegnap? Hallod? Nagyon jó csajok voltak. Részegek voltak, nagyon szépen. Meg azt nem bírt kijönni a lány. Nem bírt menni a csaj, de jó volt. Azt hittem nem. Térdre húzták ki a nőt, azt nekem... Honda! Nissan 100 NX Versus